Szent Ivánon néhány évvel ezelőtt elkészült a település fakatasztere, melynek alapján hol látványosan, hol kevésbé folyamatosan zajlanak a fagazdálkodási munkálatok. A közelmúltban a Slötyi környékén dolgoztak a szakemberek. Kivágták az előzetesen felmért élet- és balesetveszélyes fákat, és újakat ültettek helyettük. 2017-ben kezdtünk el dolgozni Pilisszent Ivánon, tervezett munkavégzésként. Az első lépésben elkészítettük Pilisszent Iván belterületi, közterületi fakataszterét, ami azt jelenti, hogy az összes jelentős fa bekerül egy térinformatikai rendszerbe, térképen láthatjuk őket, és rengeteg adatot gyűjthetünk róluk, mint a fafaj, magasság, törzspozíció, hol helyezkedik el, mekkorára nő, veszélyes, nem veszélyes. Ez a faállomány gazdálkodásunknak az alapja, és a következő lépés az a tervezés, illetve annak átgondolása, hogy sok 10 éves távlatban hova szeretnénk eljutni. Október végén a Genten felajánlásával 30 fát ültettek el a településen. Győri Tünde, a cég vezetője elmondta, hogy cégük fontosnak tartja a környezetvédelmet, ezért is hozták létre a Tegyél ma a holnapért programot, melynek része többek között a faültetés. Így jó? Oké, és akkor most lehet visszadobálni. Tegyél ma a holnapért kampányunk következő állomására érkeztünk, aminek értelmében 30 darab fát ültetünk Pilisszent Ivánon. A 30 fából 12 fát ültetünk ide a csodálatos nemzetiségi iskola kertjébe, ahol reményeink szerint néhány év múlva gyerekek élvezhetik majd ennek az áldását és az árnyékát. A másik 18 fát az idén a Slöttyitó köré építettünk, és az a célunk, hogy a következő 10 évben minimum annyi fát építsünk, ahányan mi a Gentemnél dolgozunk. Nagyon boldogok vagyunk, hogy itt lehetünk ebben a csodálatos közösségben, és itt élhetünk, itt dolgozhatunk veletek együtt. A cég tehát a jövőben is tervez hasonló akciókat, és a Gentem dolgozóinak számát nézve, ez több száz fát jelenthet az elkövetkezendő években Szent Ivánnak. A csemeték elültetésében a Dendrokomplex Kft. Szakemberei segítettek, Németh Kristóf favizsgáló és faápoló szakmérnök vezetésével, hogy a csemeték szakszerűen megfelelő helyen találják meg otthonukat. A klímaváltozás kapcsán igazából a szakma is tapogatózik, és nem tudjuk, hogy mi a tökéletes reakció arra, hogy nagyon hosszú időszakokban nincsen eső, különböző betegségek megjelentek már a díszfáknál is, gondoljunk a vadgesztenye aknázómolyra vagy a platán csipkés poloskára. Tehát ahol kvázi fasorként vagy monokultúrában vannak a fák, azonos fajúak, ott sokkal könnyebben terjednek a betegségek. Ez egy nagyobb kitettséget jelent, és ezért próbáljuk itt a Slöttyitó környéken azt, hogy nagyon sokféle fafajból néhány példányt ültetni, és kísérletezünk vele, hogy mik bírják jól, mik maradnak meg hosszú távon, illetve egy picit arborétum jelleggel sok különlegességet szeretnénk itt behozni. Díszcseresznyék vannak itt mellettünk, de kicsit távolabb ámbrafát láthatunk, vagy a mezei juharnak bizonyos fajtáit láthatjuk, vagy oszlopos tölgyet ültettünk még, platánfát is ültettünk, egy-kettőt, ginkgo bilobát, tehát a páfrányfenyőt, gyertyán, szil ültetése is történt, tehát sokféle. A cég tehát 2017-ben kezdett el Pilisszent Ivánon dolgozni, elkészítették a település belterületi, közterületi fakataszterét, melynek során rengeteg adatot gyűjtöttek a fákról, az elhelyezkedésükről, a méreteikről, az állapotukról. Az összes felvett fa minősítve van, és be van sorolva 5 kockázati kategóriába. A besorolás először szemlevételezés alapján megy, tehát ha van egy teljesen kiszáradt fánk, vagy egy kettérepett fánk, ez bárki számára, laikusok számára is érthető, hogy miért vágják ki. Van a következő nehezebb kategóriánk, amikor műszeres vizsgálat dönti el, hogy a fa veszélyes vagy sem. Ez lehet akusztikus tomográffal végzett vizsgálat, amikor a fa belsejét nézzük meg, a hangterjedési sebessége alapján egy térképet tudunk kirajzolni, hogy mennyire korhat vagy nem korhat egy fának a belseje, illetve hogy el fog-e törni a törzs vagy nem. A másik ilyen vizsgálati módszer fő ága a gyökérstabilitás vizsgálat. Ennek is van több fajtája, abba mélyebben most nem megyek bele.
itt azt tudjuk megállapítani, hogy a fa gyökérzete stabil vagy sem, kidőlhet vagy sem. Ezt sem laikus, sem igazán jó szakemberek sem látják a föld alatti részeket, ami nem látható, csak műszerrel lehet bemérni. Egy 10 méteres szélmérőtornyot lehet állítani, érzékelőt a fatövére, és 3 órán keresztül szeles időben vizsgálni, hogy milyen a fa mozgása, veszélyt jelent vagy nem jelent veszélyt. Vannak tehát egyértelműen beteg korhat, kiszáradt fák, de vannak olyanok is, amelyekről alapos vizsgálat segítségével derül csak ki, hogy baleset vagy akár életveszélyesek. Ilyen volt például a Slötyi partján található 2 fűzfa. Tehát ezt a fűzfát műszeres vizsgálat alapján meghatározható volt, hogy a bérkorhadás az nagyon előre haladott. Fönt ilyen 30-40 centi vastag ágai gyakorlatilag teljesen törékenyek voltak. Volt, amelyik már akkor eltört, amikor rálépett a fakivágást végző ember. Olyan a szövet, hogy már kézzel morzsolható, tehát nincsen tartása. És ezért ilyen méretű ágakat itt a rendszeresen használt gyalog és futó út fölött nem lehet meghagyni. Ha pedig ezeket leszedjük, akkor nem marad semmilyen lombkoronája a fának, tehát egy facsonk maradt volna belőle. Ezért döntöttünk a fakivágás mellett és a tervezett cserék mellett. A fák állag megőrzése tehát folyamatosan az elkészült tervek alapján zajlik. A cél, hogy egészséges, változatos fajú fák díszítsék Szent Iván köztereit, ezzel megfelelő zöld területet, jó levegőt és árnyasokat biztosítva a településnek.